Kovács László. Valóságos szimfónia. Egy nap Madrid felől leszállt az éj. A világ útra indult, s vele én. Majd hívtalak téged, hogy kövess engem, mert a csillagos éjszaka csendjében mindig tisztán látlak és értelek. Amikor nézed te is velem a gyönyörű csillagos végtelent, amely mindig közöl valami teljesen megnyugtatót. Mint ahogyan tette azt az előttünk utazó generációknak is, akiknek a génjeit hordozzuk magunkban. A génjeink pedig emlékezetünkben őrzik és szeretik a holdat az égen, a levegőt és a csillagos végtelent. Minden sóha is az égbe száll, így az éjjeli égbolton mindig több a nézni való, és érezni a mindenség életeket adó szívverését. Ez pedig olyan, mintha azokból a térségekből valaki a jó akarat üzenetét küldené. Mert a csillagoknak még a neve is kedves, a göncöl szekér emlékeket és álmokat ringat. A miénk is ott van. A Vénusz pedig olyan szép, mint minden nő, akit valamiért valaha is szeretek. A medvéken meg nevethetsz, mert olyan kedvesek, mint gyerekkorunk mackói. A dél keresztjének fényei pedig azoknak minden este ragyognak, akik hisznek, akik lefekvés előtt imádkoznak. Azoknak egy zsoltárt eldalolnak, de van ott fent még egy csodálatos fény. Az a fény te vagy az én szívemben. És ezt a fényt még nem őrizte senki más, csak az Isten, akinek mindig megköszönöm, hogy az útamba kerültél. És köszönöm neked, Istenem, hogy szerethetem és érezhetem a mindenség szívverését, amely egy valóságos szimfónia. Narrátor Kovács Antal.